Gondot okoz hajód irányítása Sea of Thieves-ben. Úgy érzed, hogy túl sok mindenre kell figyelned, amikor a tengeren hajózol? Mutatok néhány tippet, amivel garantáltan jobb kormányos válhat belőled. Sziasztok! Én Tomi vagyok, és köszöntelek a Sea of Thieves kalóznaplón. Ezen a csatornán hetente több alkalommal látod Sea of Thieves témájú videókat. Ha napra kész szeretnél maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Kezdjünk egy kis hajóismerettel. Sloopot fogjuk alapul venni, mivel úgy érzem, a legtöbben ezt a hajót részesítitek előnyben. A sloopon háromféle típusú hordó található. Egyikben ágyúgolyók, másikban hajójavításához szükséges deszka, az utolsó pedig az élelem, amivel gyógyított kalózot sérülés esetén. Érdemes ezekben a hordókban valamiféle rendszert kialakítani. Hogy hogyan osztod el a készleteid, az rajtad múlik. Legtöbben általában a normál ágyúgolyókat teszik a felső hordóba, vagy utóbbiak az alsó hordóba kerülnek. Deszkás hordónál ugye mindegy, viszont a kajás hordók megint csak fontosak. Én személy szerint mindig a birtokomban lévő legjobb élelmet teszem előre, és utána csak a többit. De ez megint csak személyes preferencia kérdése. Ezen kívül találsz még itt különböző ládákat, a kalózod ruháját, felszerelését, fegyverét cserélheted, vagy éppen aktuális házi kedvenced veheted elő helyéről. Kétféle asztal is helyet kapott a hajón, egyik a térképes asztal, ahol úti célot keresheted meg, információt kaphatsz aktuális helyzetedről a szerveren, és egyéb információkat is láthatsz, mint például a Reaper ládák, vagy Reaper emisszári hajók helyét. A másik asztal pedig küldetésed kiválasztására szolgál, valamint itt találod a homokora játékmódot is. Hogy ez micsoda? Egy későbbi videóban visszatérünk rá. Most, hogy szép rendet tettünk a hajónkon, induljunk útnak. Húzzuk fel a horgonyt, és le is ereszthetjük a vitorlát ezzel a kis bigyóval. A mellette lévő másik bigyóval pedig a vitorla szögét állíthatjuk a szélirány függvényében. De nehogyan is állítsuk be a vitorla szögét. Nos, ez egy sloop esetében elég egyszerű. Ha vitorládban nem tudsz teljes szelet terelni, akkor minden esetben középre állítod a vitorlát. A másik két hajótípus esetén pedig mindig a széliránynak ellentétes irányba fordítod azt. Ha esetleg azon tűnődnél, ha a hajók milyen gyorsak a különböző szélirányoknál, ennek szemléltetéséhez segítségünkre lehet ez a rendkívül jó kis szemléltető ábra. Érdemes egy képernyőképet készíteni róla, ameddig nem jegyzed ezeket meg. Most, hogy már tudjuk menedzselni a hajónk sebességét, nézzük meg, hogyan tudunk azzal megállni. Ez is egy módszer, de nézzünk meg egy másikat. Inkább a kis bigyóval, amivel a vitorla hosszát állítod, szépen lassan lassítsd le a hajód, amíg el nem éred a szélszigetet. Ha szükséges, dobd le a horgonyt a teljes megálláshoz, viszont ezután mindig húzd is fel újra, hogyha esetleg valaki megtámadna időközben, ne kelljen azzal bajlódnod, csak gyorsan vitorlát bontani. Ha már úton vagyunk, és szeretnénk megfordulni valami miatt, akkor érdemes a vitorlát egy kis bigyóval felhúzni félig, vagy egy kicsit feljebb, ezáltal ad be egy szorosabb fordulási szöget hajónknak. Ha pedig minél gyorsabban szeretnénk megfordulni, tekerd el a kormány teljesen egy irányba, és dobd le a horgonyt, ezzel végrehajtva egy kézifékes fordulást. A másik lehetőség egy kicsivel több odafigyelést igényel, de ha közel vagy egy szigethez vagy sziklához, használhatod hajót szigonyát a tengerpenéken vagy sziklákon a mielőbb bigyós fordulóhoz. Ügyes nem, de... Egy plusz tipp, ha sloopon hajózol, nem feltétlen kell mindig oda sétálnod a térképes asztalhoz, ha látni szeretnéd azt. Ha korábban megfelelően beállítottad, mindössze annyit kell tenned, hogy oda sétálsz a hajód hátsó részéhez és lenézel, így látni fogod, merre is kell menned. Nektek hogy tetszettek ezek a tippek? Melyik a leghasznosabb szerintetek? Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha napra kész szeretnél maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videót töltök fel. Sziasztok!